Örülök, hogy eljutottam arra a pontra, amikor nem azt fogja meghatározni, hogy visszaadok-e magamnak, vagy sem, hogy jó eredményeket érek el, vagy hogy nagyon jó időszakon vagyok túl. Próbálok ott is visszaadni, és próbálom meglepni magamat azokon a napokon is, amikor nem feltétlenül jönnek azok az eredmények, vagy nincs olyan időszakom. Szerintem, ha eljutsz erre a szintre, akkor megismered azt, vagy megtanulod azt, hogy nem feltétlenül kell minden napot, illetve minden időszakot ugyanúgy teljesítened, és nem az számít, hogy minden nap újabb és minél jobb eredményeket hozzá, meg minél több eredményt hozzá. Az számít, hogy ne add fel. Sokkal fontosabb az, hogy egy gyenge időszak után is újra odaállsz. Nagyon egyszerű. Akkor nagyon egyszerű boldognak lenni, meg pozitívnak lenni, amikor jönnek az eredmények. Illetve lássátok meg azt is, hogy a gyengébb időszak is a folyamat része, és ilyenkor is legyetek hálásak azért, ahol vagytok, azért az útért, amit megtettetek már. Vegyétek észre azt a munkát, amit beletesztek, és ha ez megvan, akkor ilyenkor is vissza fogtok tudni adni magatoknak. Úgyhogy nekem alapból biztos mindenki tudja, hogy mi az államautóm, de a videó elején ezt már látni fogjátok. Úgyhogy néhány napra megleptem magam.